Ideje van immár, hogy dologhoz fogjunk, és kötelességünknek útjára induljunk. Világ részeire mindnyájan kiszálljunk, és a Krisztus hitére mindeneket hívjunk. Azért a szent hitet summásan vegyük fel, és cikkelyeinket rendre egymás közt osszuk fel. Kinek-kinek sorsát, helyét rendeljük el, azután induljunk, Isten kegyelmével. Te vagy mindenekben előjárunk nékünk, amint elrendelte a mi szent mesterünk. Te magad tégy azért rendelést közöttünk, mi tőled hallgatunk, s tégedet követünk. Vedd fel a legelső cikkelyt te magadnak, s válaszd akármelyik részét a világnak, főpásztora vagy Krisztus egyházának, s rendelője szent hit ágazatjának. Úgy vagyom, mert az Úr, áldott szent mesterem közöttetek előjáróvá tett engem. E dologban azért az az én tetszésem, ki sorsot vonjon, amint én cselekszem. Az apostoli szent hitnek ágazatja, s ez világnak nagyobb részes tartománya, 12 cikkeire fel vagyon itt osztva, amint mindeniktek majdan megláthatja. Hiszek én az egy Istenben, menj is föl teremtőjében, ki örökké volt kezdetben, atyai szent nevezetben. Én ezzel indulok Róma városába, a bálványozásnak sötét vakságába. Kiteszem magamat nép sokaságába, bízván Istenemnek irgalmasságába. És az Úr Jézus Krisztusban, Atya Istennek fiában, világ szabadítójában, mi szentséges megváltónkban. Szkítiába ezzel én el is indulok. A bálványozókkal ottan szembeszállok. Üdvösséget nékik bátran prédikálok. Ördögi tudományokat onnan kigyomlálok. Ki atyától az a ték, ki szent lélektől fogant a ték, Szűz Máriától születék, s mi nekünk rendelkedék. Megyek én is ezzel a nagy Ázsiába, s annak külön-külön szép tartományába, ahol is szívemnek főbb buzgóságába, vezénylem a népet Isten országába. Pilátus alatt kínzaték, szörnyen megostorozt a hét, keresztfára feszíteték, sarva eltemetteték. E világ egyéb tartományi közül Spanyolországot választom én részül, ahol magamat kiteszem eszközül, hogy az üdvösségre hozzak népei közül. Szálla a lábaklokra, foglyok szabadítására, feltámad a harmadnapra, szép vigasztalásunkra. India jut nekem, jól látom sorsomba, ahova is innen indulok bíztomba. Máshol is hirdetem még azonban az Úr Jézus Krisztust, kegyes buzgóságban. A mennyei dicsőségben, honnan lejött közénkbe, csodálatosan felméve, Atya jobbjára ülett. Én Jeruzsálemben megmaradok ezzel, mint igaz hitbéli főrabbik cikkelyekkel. Íme szembeszállok egész Izraellel, nem gondolok életem veszedelmével. Onnan jön az ítéletre, szentenciát mindenekre, oltakra s nevelekre, hozz az ő érdemeinkre. Sorsomba jött nékem Ázsia és Frígia, el is megyek nyomban prédikálni oda, a bálványozókat onnan kigyomlálni, s üdvösséges hitre a népüket hozni. Hiszek szent lélek Istenben, Atya fiú szerelmiben, kivéged az igaz hitben, megerősít a lelkünkben.
örmény országba megyek ezzel én is, üdvösségre hozom annak szép népét is. Krisztus tudományát kihirdetem ott is, ha bőrömet le kell tennem érette is. Az Anya szent egyházat, s a keresztséget hiszem, mely már szent egyesség, s örök üdvösség részem. Mezopotámia országa jön nékem, szorgalmatossággal oda el kell mennem, melynek szép népeit úgy kell térítenem, hogy lehessen Isten országába vinnem. Bocsánat át a bűnöknek, nagy jó voltából Istennek, hiszen is hogy üdvözülnek, így igaz szívben élnek. Nekem Egyiptom a részem az osztásban, ott él a barbár nép, nagy, sötét vakságban. Mindaddig fáradok buzgó tanításban, míg tudományt teszek az igaz vallásban. A testnek feltámadását, rothadásból újulását, hiszen helyre állítását, és örök megmaradását. Ezennel indulok Etiópiába, az idegen nyelvű nép tartományába. Eljárok az én szentmesterem dolgába, az evangéliumnak prédikálásába. És hogy örök élet nézem, hol mindenki jutalmat részem, melyben még soha nem részem, míg az Isten Isten részem. Belső Indiának minden tartományát bemenvén eljárom, s még Etiópiát, s annak tudatlan népét tanítom, s bővítem az Isten egyházát. Így légyen! Mert ez a hitnek ágazatja, a szép üdvösségnek egyenletes útja. Ki ezt szentül hiszi és rendszerint tartja, az Isten országát örömmel várhatja. Hirdessétek ezért velem együtt híven, az egész világon szózatotok zengjen. Minden okos lélek az Istenhez térjen, melyre a szent lélek malasztja segítsen. Mi tégedet pedig, asszonyunk Mária, bús árva szívünknek egy vigasztalója, édes mesterünknek drága látos anyja, megkövettünk, hogyha bántottunk valaha. Tudod, hogy szent fiad mire rendelt minket, meg kell azért tennünk kötelességünket. Talán ezen túl már nem láthatsz bennünket. Kegyes áldásoddal kérünk, áldj meg minket. Drága szent fiamnak kedves tanítványi, az igaz hit erős oltványi, hát elvesztek! Isten szép szelíd bárányi, megölnek e világ fene oroszlányi! Ne távozzatok el még mostan egymástól, annál inkább tőlem, szomorú anyától. Mert ha én elmaradok ti minnyájatoktól, én félek. Én félek a rám törő áldász gonoszoktól. Különben is, én már érzem végét életemnek. Ellankadt eleje érzékenységemnek, ha holta történik szomorú fejemnek, ki ad tisztességet majd hideg testemnek? Szent akarata ez a Jézus Krisztusnak, az emberi nemzet szabadítójának, a te drága szent fiadnak, mi édes úrunknak. Nem lehet haladni tovább e dolognak. Látod, veled marad egyik mi közülünk, de így is minnyájan reát figyelmezünk. Azért ne szomoríts szívedet érettünk, inkább békességes utat ajánlj nékünk. Teljesedjék tehát Isten akarata, ki minden dolgunkat rendszerint folytatja. Sorsomat tudom, nekem megmutatja, s szomorú ügyemet örömre juttatja. Ti érettetek is könyörgök szívesen, hogy minnyájatokra vigyázzon kegyesen. Hordozzon titeket oly idvességesen, hogy a gonosz sátán törbe ne ejthessen. Ezért, ó Atya, Fiú és Szentlélek,
kinek hatalmából mozognak mindenek, íme. Szent nevedben megindulnak ezek. Áld meg ezért őket. Könyörgök te neked. Magasztalja, magasztalja az én lelkem az Urat, az én lelkem az Urat, és örvendezett az én lelkem, az én üdvözítő Istenemben, mert megtekintette az ő szolgálójának a lázatosságát. Mert nagy dolgokat cselekedett nekem, aki hatalmas, és szent az ő neve, és az ő irgalmassága nemzetségről nemzetségre, az ő tett félőknek, hatalmasságot cselekedett az ő karjában. Szélyeztette a kevélyeket az összírjők elméjében, levetette a hatalmasokat a székből, és elmagasztalta az alázatosokat. Az éhezőket betöltötte jókkal, és a gazdagokat üresen bocsátotta. Felvette Izraelt az ő szolgáját, megemlékezvén az ő irgalmaságáról, amit szólott az atyáinknak, Ábrahámnak és az ő ivadékának örökké. Dicsőség az atyának és miképpen kezdetben vala most, és mindenkor, és mindörökkön örökké, amen. Magasztalja, magasztalja az én lelkem az Urat, az én Én, Atya, Fiú és Szentlélek Istenség, kezdet nélkül való egy igaz bölcsesség, az én országlásom mennyei dicsőség, mely örökké megvolt és nem is lesz abban vég. Mindenható vagyok az én felségemben, a mennyet és a földet tartom tenyeremben. Mérhetetlen vagyok az én szentségemben és kifürkészhetetlen cselekedeteimben. A Fiú én tőlem öröktől vétetett, a Szentlélek tőlünk s a Fiútól eredett. Egyik a másikon soha erőt nem vett, tőlünk s tőlem minden egyenlőképpen lett. Én az Istenségnek szerelme és lelke, Atyának és Fiúnak egyenlő értéke. Mindöröktől fogva, mint ennek egyike, a vigasztalásnak örvendetes lelke. Bölcsességnek lelke, s mindenható Atya. A mi rendelésünk mennyet, s földet tartja. Mindhármunknak, nekünk egy az akarata. Titkos tanácsunkat senki sem tudhatja. Kegyes mi voltából az én jóságomnak, s elrendeléséből irgalmasságomnak, egyszülött fiamat adtam-e világnak, szabadulásul emberi állatnak. Kinek szeplőtelen anyát választottam, mielőtt az eget megalapítottam. Annak szűzi méhébe fiamat szállítottam,
hol istenségének testet és formát adtam. E szépséges anyát mód felett megszerettem. Kerubim, angyalim felett megkedveltem. Leánynak, asszonynak, mátkának jegyeztem, s hármas személyemet benne elhelyeztem. Rég, hogy már szenved a síralom földjében, a sok nyavajának habos tengerében. Fohászkodik hozzám buzgó szerelmében, és tisztaságos lelkét ajánlja kezembe. Nem engedhetem tovább menni szenvedéseit, szívbéli, töredelmes nagy szenvedését. Éjjeli, nappali hosszú könnyezését megadom már érni víg örvendezését. Mindaddig, amíg csak halálra nem mentem, csendes nyugodalmat magamnak nem leltem, szűzanyámmal együtt tűrtem, s szenvedtem, ki minden kínomban részesült mellettem. Ezért én őhozzá nagy kötelességgel tartozom, fiúi engedelmességgel, mert ő hozzám volt mindenben segítséggel, kegyes anyai nagy szerelmetességgel. Úgy akarom azért, teljes hatalommal, s kegyes fiúi nagy buzgóságommal, tiszteltessék újabb privilégiummal, s a hozzá illendő díszes jutalommal. Valamint, hogy midőn őtől leszülettem, szülésében neki fájdalmat nem tettem, tisztaságos méhét meg nem sértettem, sőt, inkább sokféleképp ékesítettem. Ezért most, midőn eljő halála órája, meg ne sértse őt a halálnak fullánkja. Ne légyen test szerint semmi nyavajája, legyen lelkének csendes az elválása. Nem illik neki egy gazföldön maradni, s ártatlan testének rothadást szenvedni. Angyalinkat illik ő hozzá küldeni, kik által az égbe fel kell emeltetni. Személyem szerint én a szűznek méhében tartottam mindenkor, szeplőtelenségben. Vallom azért lenni a szűzlányt mátkámnak, tövisek köz kinyírt lilia mocskámnak. Nem hagyhatom tovább már őt a világnak, az ég örömére felhozom magamnak. Eddig is ő benne volt az én lakásom, ártatlan szívében kellemes szállásom. Mai tanácsunkban az legyen a vég, hogy a drága szűznek adassék tisztesség. Tehát angyalaim, Máriához menjetek, nagy szorgalmatossággal mellette legyetek, alázatossággal szint úgy tiszteljétek, s mint királynétokat köszöntsétek. Elválása után testének lelkétől, el ne távozzatok hideg tetemétől, őrizzétek őt az incselkedésektől, míg nem más rendelkezést nem teszünk mindenekről. Krisztusnak szent anyja, áldott szűz Mária, fiad Jézus méne magas mennyországba. Kívánná, hogy lennél az ő sátorába, Istennek kertjében, fénylő szép házában. Ó, én életemnek kívánt reménysége, ellankadt testemnek egy gyönyörűsége, emlékezzél rólam egeknek szépsége, legyen te által a csiralmimnak vége. Örök Atya Isten, ki engem felvettél, s egyszülött fiadnak anyjává rendeltél. Szent lélek, ki engem magadnak rendeltél, most ne felejts el engem, hisz mindig kedveltél. Üdvözlégy! Üdvözlégy és örülj boldog szűz Mária, Atya Úristennek kedves szép leánya. Örülj Úr Jézusnak drága látos anyja, örvendes szűzvirág szent lélek mátkája. Íme örvendetes új hírt hozok neked, melyen gyönyörködik, mint szíved, mint lelked. Mert ma megvirágzik a mennyország neked, így végződik gyarló világi életed. Én
én édes szülöttem. Drága, szép Jézusom! Hallgass meg most végre egyetlen vigaszom. Adjad országodat látnom, szent istenségedet áldanom, imádnom. Íme hajlottam szép kívánságodra, hallgattak füleim óhajtozásodra. Indulnak az egek vigasztalásodra, elérkezel végső boldogulásodra. Jöjj hozzám, ím várlak fiúi szívemből. Jöjj fel már a földnek sötétes ködéből. Jöjj fel Libánuszból, Siralom völgyéből. Megkoronáztatol buzgó szerelemből. Ó, én egyetlen egy gyönyörűségem, lelki víg örömem, édes reménységem. Íme, elolvad én bennem mind a szívem, mert a te szózatod gyönyörködtet engem. Már csak egy dolog tetszik oly nehéznek, mely miatt fájdalmát ismerém szívemnek. Azaz, tudnillik, hogy jelen nincsenek a szent apostolok, kik megtisztelnének. Ne bánkódjál azért, szívedben, Mária. Ím én elmegyek a széles nagyvilágra, s az apostolokat egy fertályórára elődbe állítom vigasztalásodra. Világ négy részében eloszlott férfiak, szent apostolai a Jézus Krisztusnak, kik tanúi vagytok az egy igazságnak, engedjetek most a parancsolatomnak. Ebben az órában mind ide siessetek, végső tisztelettel Máriához legyetek. Életének vége eljött, úgy higgyétek, ma végbúcsút vesz tőletek. Üdvözlégy légy, asszonyunk! Ím, elődbe jöttünk. Csodálatos képpen hozzád vezetettünk. Íme, az Istennek csodálatos dolga, s reám való kegyes, szorgalmatos gondja. Szent angyalid által, kik jöttek érettünk, világ részeiről egyszerre érkeztünk. Mindenképpen fogyhat tested egészsége? Nincsen valami súlyos betegsége? És állapotodnak hogy van tehetsége? A lelkednek van-e csendes békessége? Tudni akarjátok egészségem dolgát, s gyarló testem rendjét, állapotját? Lássátok, az Isten halálom óráját elhozta immár életem határát. Az én fiam, Jézus, szólt a szívembe, s hívott kegyesen színe eleibe, a ma csodálatos mennyei örömbe. Nem hagy többé lennem a romlandó testbe. Ezért fiamnak, kik tanítványi vagytok, végső beszédemet meg ne utáljátok. Más parancsolatot nektek én sem adhatok, csak azt, mit szent fiamtól tanultatok. Szeressétek egymást, mint ő szeretett. Járjatok el abban, mit ő rendelt. Tanítsatok mindenféle nemzeteket. Nyerjetek ne lelkeknek igazi üdvösséget! Mi szentséges anyánk, asszonyunk Mária, te voltál szívünknek felbátorítója. Változásod minket megszomorítana, ha nagyobb reménység mennyből nem biztatna. De mi nyilván tudjuk, hogy halálod után örvendezni fogsz te bérednek jutalmán, mert királyné leszel az Isten országán, ahol mindörökké tündök lesz ezután.
Kérünk azért téged, alázatossággal, töredelmes lelki, igaz buzgósággal, figyelsz el mi ránk, szorgalmatossággal, figyelmes anyai, szép irgalmassággal. Édes apostolim, mindnyájan tudjátok, hogy ez életben is volt gondom reátok. Sokat imádkoztam, hogy minden dolgotok üdvösséges legyen, s távozzék romlástok. Annál inkább vigyázok ezután, a mindenhatónak színe előtt állván, hol értetek szívesen imádván, kéréseiteket is bemutatom, nyilván. Egyebeket én nektek most nem mondhatok, mert életem vége jelen van, látjátok. Hanem én anyai áldásom reátok szálljon, s maradjon örökké rajtatok. Atya, mindenható felséges igazság, emberré lett Isten, fiúi méltóság, Szentlélek, ki vagy véghetetlen jóság, vedd hozzád lelkemet, teljes szent háromság. Ah. Én atyám fiai, férfiak, látjátok, íme a szentséges patróna anyátok megholt már. Azért a szent testet fogjátok, s drága kenetekkel gyolcsba takarjátok. Azonban mindnyájan fehérbe öltözzünk, szép égő fáklyákat, gyertyákat szerezzünk, minden tisztességgel ő mellette legyünk. Mondjunk el egy zsoltárt, mindjárt ez órába. El ne hagyjunk semmit illendő dolgába. Létatus sum in hiscve dicta sunt mihi. In domum domini ibimus. Fiat pax in virtute tua. Et abunda ansia inturibus tui. Teljes szent háromság, foghatatlan Isten, parancsolat íme hűségesen elvégeztük, és Szűz Máriát csendesen koporsóban hagytuk, szép tisztességesen. Azért most, szent Isten, te hozzád járulunk, alázatossággal elédbe borulunk, szent Istenségettől új rendelést várunk, azt, melyben nekünk viszontag el kell járnunk. Máriának része készen van előttem, melyet elejétől fogva készítettem. Ma teszem azt, amit róla rendeltem, drága, kedves vendég lesz én előttem.
Ezért, angyalaim, mindjárt induljatok, nagy angyali karokkal a földre szálljatok. Máriának lelkét testéhez adjátok, és megdicsőült testben Elibém hozzátok. Tovább ne lakozzál! Szent lelkeddel mindjárt összekapcsolódjál, s a szép mennyországba jönni gondolkodjál. Az a Jeruzsálem, az égi, drága vár, hol a Szent Háromság téged mostan vár. Oda jössz mi vélünk, ne kételkedjél bár, mert néked a földön maradnod volna kár. Se vívi Jézus anyját, mint testével együtt, dicső mennyországba, hogy vigadjon együtt, hol ott az angyalok, a szentekkel együtt, csodálkozz. Mondják, ki légyen, ki most jött. Szép miképpen a hold, te ékes személyed, hajnalhoz hasonlik a te szívemnek s lelkemnek Istene, áldott Szent Háromság, mindenek mindene, ó, én életemnek drága szép reménye, te vagy az egeknek oldhatatlan fénye. Örülj, dicsőséges mennyei asszonyság, örülj, méltóságos isteni asszonyság. Örülj, kedvem szerint teremtett drága szűz leányság, szeplőtett titkos virág, mátkaság. Örülj, mennyországi eleven szép képem, sok ezrek közül kiválasztott szépem. Örülj, kívánatos drága vendégem, isteni házamban tündöklő fényességem. Íme a jutalom, mit néked készítettem, együtt szent lelkemmel és fiammal szerzettem. Íme dicsőségemmel eztán örökké tündök lesz előttem. Vedd el koronádat, mely téged illet,
s drága szép ruhádat, mely csak reát férhet. Vedd fel az angyali szép királyné nevet, s uralkodjál minden, s föld felett. Fényes arkangyalaim, mostan örvendezzetek, szép királynétokra, Máriára nézzetek. Mennyei hárfáim, ti is rendüljetek, s örömmel szép egek, mostan rendüljetek. Üdvözd légyegeknek, drága látos gyöngye, a szép mennyországnak új ragyogó fénye, gyönyörködjél szívem választott edénye, szenteknek királynéja, élet reménye. Ó, szeplőtelen szűzanyám, örvendezz, én rám szülöttem, szülöttedre vígasságosan nezz, szép üdvözlésemre örömmel figyelmez, s örökkön örökké előttem zengedez. A te országlásod végtelen boldogság, s mindörökké tartó égi királynéság, nem sértít tékedet semmi háborúság, s mindörökké lészesz isteni anyaság. Örülj, szeplőtelen szűzvirágjegyesem, szent istenségemhez illő szerelmesem, örülj mindezerszer, örülj én kedvesem, sok ezerek közül választott jegyesem, örvendezz ez ma is tallációdon, nagy királynéságra való koronázásodon, vigadozz isteni nagy anyaságodon, s mennyországi ékes mennyasszonyságodon, gyönyörködjél a te szentséges atyádban, nagyon gyönyörködjél szerelmes fiadban, örvendezz én bennem Szentlélek mátkádban, s ez három személynek egy állatjában. Ezerszer áldassál mennyei lányom, felmagasztaltassál, drága szűzvirágom, tiszteltessél mentől, s föltől azt kínálom, te néked legyen minden bizodalom. S most hallassék az egeknek hangja, a mindenhatónak zengjen trombitája, s szóljon az egeknek minden szent lakója, s mondja, hogy szent, szent, szent a boldogságos szűz Mária. Igen, nagy vigasságát.
szépség!